Egy ikerláng naplója, 10. nap. Sziasztok, ikerlángok! Gyakran fölmerül a kérdés, hogy miért ikerláng az ember, tehát miért ezt az utat járja, miért kapta ezt, honnan, miért van így. És pusztán fizikai síkon nézve, tehát kizárólag a fizikai síkot nézve teljesen érthető a kérdés, mert hogy egyáltalán nem egyszerű, ahogy ez fizikai síkon kinéz, főleg az első időszakban, mert hogy miről van szó, az ember él valamilyen életet, vannak valamilyen tapasztalatai, vannak valamilyen mintái, blokkjai, éli az életét valamilyen formában, és aztán összetalálkozik egy emberrel, egy másik emberrel, aki felé végtelen vonzást érez, és értelmezhetetlen vonzást érez. Tehát az elme nem tud vele mit kezdeni, próbálja kategorizálni, próbálja felcetlizni, polcokra tenni, hogy ez egy szerelem, ez egy barátság, ez egy micsoda, de nem jut veled előre. És ráadásul ez a vonzás, ez a gyönyörű szép érzés, ez a feltétel nélküli szeretetérzés egy idő után kap maga mellé egy társat, azt a tükrözést, amit a másik embertől kapunk. És ebben a tükrözésben, vagy ebben a tükörben benne vannak az összes mintáink, az összes fájdalmunk, a blokkjaink, tehát alaposan triggerálva vagyunk, föl vannak tépve a sebeink, nem azért, mert az ikerlángunk rosszat akar, hanem azért, mert az egész út így működik, de a fizikai síkon nézzük, mi történik. Van egy ember, aki végtelenül vonz minket, aki nélkül hirtelen nem elképzelhető az élet, csak rá tudunk fókuszálni, semmi másra, és ő viszont visszatükröz mindent, amivel nekünk dolgunk van, és amit eddig relatív hatékonyan, egyénfüggő, de elrejtettünk magunk elől. Tehát vagy nem volt tudatos, vagy tudatos volt, de nem foglalkoztunk vele. Tehát olyan limitációk és minták és blokkok és sérülések, és magunktól való eltávolodás, aminek úgy addig helye volt az életünkben, erre most megjelenik valaki más, és ezek mind kristálytisztán látszódnak, és egyre inkább fájnak, ahogy föltépődnek a tükrözés által. Nem is beszélve arról, és még mindig pusztán fizikai síkon gondolkodom, nem is beszélve arról, hogy egy idő után az ember mellől az ikerlángja valamilyen formában eltűnik. Tehát kiszűnik ez a feltétel nélküli, nem is a feltétel nélküli szeretetenergia szűnik ki, de energetikailag valami óriási változás történik egyik pillanatról a másikra. Ezt szoktuk úgy hívni, hogy a fizikai szeparáció kezdődik el. Nem mindenkinek ugyanolyan, van, aki onnantól nem beszél az ikerlángjával 1-2-3 hónapig vagy évig, de van olyan is, aki viszonylagos kapcsolatban marad, de mégis energetikailag érezni, hogy valami megszűnt. Tehát, minthogyha ez a gyönyörű szép fény, ami így megérkezett a másik emberrel az életünkbe, az úgy kiszűnik, kihúny, és akkor onnantól jön a lélek legsötétebb éjszakája, ahol az ember nem csak, hogy az imént felsoroltakkal néz szembe, de még egyedül is találja magát, tehát miért hagyott el, miért nincs itt velem, stb. És innen még további küzdelmek azzal, hogy az ember rájöjjön aztán arra, hogy a lélek legsötétebb éjszakájából hogy álljon föl, hogy hogyan háncsolná hagymarétegeket, hogyan birkozzon meg a mintáival, és onnantól hogyan nézzen szembe az összes árnyékával. Ez elmeszinten egy végtelenül nagy kihívás, nagyon fárasztó, és nem is igen lehet kitérni előle, tehát ez van. És akkor joggal merül föl a kérdés elmeszinten, hogy de ki kérte ezt? Tehát, hogy miért történik ez? Milyen kellemesen megvoltam én azelőtt a valamilyen életemben, a valamilyen világomban, a valamilyen kapcsolódásaimban, amíg nem találkoztam ezzel a másik emberrel, és onnantól mintha csak a baj lenne. Továbbra is fizikai síkon beszélek, tehát innen jogos a kérdés, ugye, hogy miért történik ez, hogyha összességében ennyire végtelen sok fájdalmat hoz. És a választ, azt pedig energetikai szinten kell
keresni, tehát ez a döntés, hogy az ember ikerláng, ez nem ebben az életben született, és nem, főleg nem elmével született. Ez a léleknek a döntése, és életekkel ezelőtt született meg, hogy a lélek külön tudjon tapasztalni, és egyszer csak megérkezzen oda, hogy ezt a végtelen feltétel nélküli szeretetérzést meglátja. Tehát magán kívül meglátja, mert hogy ilyenkor az történik, hogy a lélek, tehát amikor a két ember összetalálkozik, és amit az előbb elmondtam fizikai síkon, emögött az történik, hogy a lélek összetalálkozik saját magával. Tehát a lélek hozott egy döntést, hogy ő így fog tapasztalni, ezelőtt az élet előtt meghozta azt a döntést, hogy igen, tehát hogy ő találkozni fog saját magával, és a szeretethez, a kiteljesedéshez, a teljes egységhez ő úgy fog közelebb menni, hogy magát azzal segíti, hogy találkozik saját magával. Ez kicsit kacifántosan lehet csak szavakba foglalni. Tehát amikor odaérkezik, hogy találkozik saját magával, akkor a lélek tudja azt, hogy ez most ő maga, és attól érez ennyire hirtelen, egy ennyire végtelen, kötetlen, feltétel nélküli szeretetet, mert ő tudja, hogy ez ő saját maga, és az egyik a másikban meglátja a maga teljességét. Tehát emberként azért vonzódunk ennyire a másik emberhez, és azért ennyire megfoghatatlanul óriási és tiszta és feltétel nélküli ez az érzés, mert hogy lélek szinten a teljességérzést látjuk meg, tehát mindazt látjuk a másikban, ami bennünk mélyen elrejtve ott van. Tehát a teljesség áll együtt, a teljesség kerül megélésre, amikor az ikerlángunk szemébe nézünk, mert hogy a kettő együtt egy teljes egyensúlyi egészet ad ki. Nyilván nem olyan értelemben, hogy egyik fél és másik fél, és összeillesztve egy egész, hanem ahogy az ember a másik ember szemébe belenéz, tehát az egyik ikerláng a másikéba, saját magát látja meg, mindazt, ami ő benne elrejtett, azokat a mélyen elrejtett tulajdonságokat és fájdalmakat és blokkokat, amik ő benne is ott vannak, hiszen egy lélekről van szó. És amikor az ikerlángunk tükröz, tehát pont azt mutatja meg, amiben gyengék vagyunk, a kötődési mintánkat hozza felszínre, a fájdalmainkat, a traumáinkat, a félelmeinket húzza mindet a felszínre, akkor nem az történik, hogy itt van egy másik ember, aki gonosz vagy toxikus, hanem az történik, hogy a lélek ebben a tükörben meglátja ezeket a rétegeket, meglátja azt, hogy mi akadályozza őt abban, hogy kiteljesedjen, hogy teljesen önmaga legyen, és hogy le tudja húzni magáról azokat a korlátokat, amik eddig őt akadályozták. Nyilván ettől nem szűnik meg az a tény, hogy emberek vagyunk, tehát emberként jöttünk tapasztalni erre a földre, tehát marad elménk és marad testünk, tehát nem válunk tehát egy lélek, de két test, és innen indul ez az egész, hogy a lélek egy, és ez a tükrözés zajlik, de közben két elme dolgozik, két elme és két ember, és ebben az ember szóban, amit itt most kihangsúlyozok, mindent benne értek, tehát az, hogy testhez vagyunk kötve, hogy van egy elménk, hogy vannak körülmények körülöttünk, van egy külvilág körülöttünk, van egy társadalom körülöttünk, vannak elvárások, van család, vannak társadalmi kötöttségek, limitációk, alacsonyabb, magasabb szinten bárhol is. Két ember igyekszik ezt a szeretetérzést, ezt az egyensúlyi érzést valahova elhelyezni. És ennek az egésznek az a célja, hogy lélekszinten egyensúlyba jöjjünk, és mivel lélekszinten, ezért nem az elméről szól, de értelemszerűen a két elme nagyon bele van zavarodva, és nem csak a női polaritásnak az elméje,
Tehát hangsúlyozom, hogy csak azért, mert esetleg úgy néz ki, hogy a férfi polaritást nagyon nyugton viseli az egészet, és ő neki mindegy, ez nem így van, tehát egy rendszerről van szó, de energetikai szinten mind a ketten ugyanezen az egységi érzeten dolgoznak, ugyanezen a kiegyensúlyozáson dolgoznak, hiszen egy lélekről van szó. Tehát a lélek dolgozik, és hozzá a két elme a maga körülményei, a maga tapasztalatai, a maga megfejlődni valói szerint ebben az életben igyekszik fölzárkózni, beengedni, átengedni. És az egész útnak tehát pont ebből következően nem az a lényege, hogy két test, két ember egymáshoz, és ebben az egymáshozban ugye benne van, hogy ketten két irányból jönnek, tehát hogy ők külön vannak, közelebb kerüljenek, hanem az, hogy lélekszinten ezek a változások, ez az egyensúly, ez a tapasztalás, ez a feltétel nélküli szeretetérzés, ez létre tudjon jönni, és ki tudjon teljesedni. És ha innen nézzük a dolgot, akkor hirtelen nem is olyan fájdalmas, mint ahogy az előbb elmondtam, hogy fizikai síkon mennyire nehéz ez, és mennyire belezavarodik az ember, és mennyire nem választaná ezt magának senki előre, hogy a megszokott élete helyett egy ilyen zűrzavarba keveredjen bele, de ha lélekszintről indulunk, és elfogadjuk azt, hogy a léleknek ez egy döntése, hogy ő mikor találkozik, és hogy találkozik az ikerlángjával, és onnantól egy ilyen végtelenül intenzív gyógyulási folyamat indul meg, egy olyan valami, aminek minden eleme arra felé visz, hogy végül a lélek teljes egységbe érkezzen meg. Ez egy megvilágosodási folyamat, egy olyan út, ami kizárólag előre visz. És az, hogy az elmének fájdalmas fizikai síkon szembenézni mondjuk a mintáival, vagy azokkal a negatív tapasztalásokkal, amik őt limitálják, szembenézni a félelmeivel, és azokkal az árnyakkal, amik őt körülveszik és gúzsba kötik, ez fájdalmas. Tehát ez elme szinten, az egónak, ez kifejezetten fájdalmas dolog, főleg az első időben, amíg az ember nem nehezebben tud még együtt hullámozni ezzel a folyamattal, de lelki szinten ez gyógyulás, tehát ez egy előremutató fejlődést hozó folyamat, aminek a vége egy újjászületési pont, egy olyan tiszta szeretetrezgés, amire ennek a Földnek nagyon nagy szüksége van. Tehát, mert hogy ez globálisan is értelmezhető, tehát minél több ikerláng jut el egyéni szinten oda, hogy ezt a feltétel nélküli szeretetérzést tényleg át tudja engedni, és azokat a félelmeket, és azokat a limitációkat, amit a tükörben kap a másiktól, azt nem kivetítve, nem letagadva, nem elkerülve, nem félelemből, nem hiányból indulva, hanem tényleg odafókuszálva, fölvállalva azt, hogy megoldom, önmagamért oldom meg. A saját jobban létemért szembenézek a félelmeimmel, szembenézek azokkal a kihívásokkal, amik előttem vannak, megértem, hogy mi az, ahol sérültem, megértem, hogy mik azok a blokkok, amiket le kell tennem, és leteszem őket, és elgyászolom őket, és a végére járok, hogy mi történt, hogy én nekem saját magamnak mi a legbelső igényem, mik az álmaim, hogy ki vagyok én saját magam, hogyha lehúztam azokat a rétegeket, amiket a tapasztalásaim és a társadalom rám tettek, amiket félelemből vagy hiányból viszek magammal, és ahogy ez zajlik, megérkezik egy teljesen önazonos állapotba az ember, ahol nem máshoz méri magát, nem a régi félelmei szerint jár el, nem limitálja magát sehol, egyszerűen szereti önmagát, és él, de úgy igazán a jelenben él, félelem nélkül,
egy szeretetérzésben, és azt teszi, ami lélekből jön, és ez hozza magával a többi pozitívat is. Tehát a kérdésre nekem a személyes válaszom az, és kinek mennyire rezonál ez, ezt eldöntitek ti magatoknak. Úgy van jól, ahogy van, tehát de én úgy érzem, hogy ennek az útnak az a célja, hogy a lélek kiteljesedjen, hogy a lélek egyensúlyba kerüljön, és hogy a hozzá tartozó, a lélekhez tartozó két elme elcsöndesedjen, és megtalálja azt a nyugalmat, ami a lélekben megszületik, és kijöjjön az a szeretetérzés, ami utána magát a lelket határozza meg. Tehát ez egy megvilágosodási folyamat, egy tisztulási folyamat, és ilyetén értelemben egyáltalán nem arról szól, hogy 3 dimenzióban mi történik. Tehát, hogy hol van az ikerláng, mit csinál, egy párt alkotok-e az ikerlángommal, vagy nem. Nem ez határozza meg összességében az utat, hanem magának a léleknek az útja. Ez az egy léleknek az útja, amivel a két ember, a két test, a két elme nem nagyon tud más tenni, mint együtt rezonálni, és ennek van egy folyamata, ennek van egy dinamikája, ahogyan ő elindul, és ő maga először szembenéz, és az húzza magával a férfi változását, és így tovább. És természetesen megérkezik egy idő után fizikai síkra, tehát jellemzően azért az ikerlángok, ahogy haladnak előre az úton, megérkeznek a fizikai összetartozáshoz is, mert ez a folyamat nem nagyon hagy más kimenetelt, mint az, de az egésznek nem ez a végpontja. Tehát nem azon van a hangsúly, hogy a másik test hol mozog, hogy a másik mit csinál, hogy éppen itt van, vagy nincs, hogy éppen van-e köztünk kapcsolat, vagy nincs, mert hogy ez egy nagyon-nagyon mélyen, egészen mélyen lelki szinten történő változás, egy olyan út, amiről nem lehet letérni, és a lélek ezt tudatosan választja. Tehát akármit is látunk 3 dimenzióban, a két szemünkkel, akár hogyha beszélünk az ikerlángunkkal, akár hogyha nem, a fizikai sík kivetülése az 5 dimenziónak, tehát az energetikai szinten történő dolgoknak a kivetülése és manifestációja, tehát teljesen lényegtelen, hogy mit látunk éppen most adott pillanatban a két szemünkkel, mert a lélek összességében ezen dolgozik, és ahogy dolgozik, és hogyha hagyjuk őt dolgozni, ha hagyjuk az elménket lecsendesedni, hogyha szembenézünk azzal, amit az ikerlángunk visszatükrözött, és visszatükröz nekünk folyamatosan, akkor a lélek maga tud az egyensúlyhoz elérkezni, és igen, valóban az már hozza magával, hogy fizikai síkon is beáll az egyensúly, és a két elme, a két ember, aki megküzdi a saját csatáit, aki leteszi a saját blokkjait, elgyászolja, amire már nincsen szüksége. Tehát végigmegy az elme mind a kettő a tisztulási folyamaton, a maga módján, a maga dinamikájával, és természetesen mindenkinek erősen egyéni módon, de igen, egy idő után hozza magával ez azt, hogy fizikai síkon is kiegyensúlyozódik, és már a szemünk is azt fogja látni, azt az egyensúlyt, amit a lélek létrehozott, de ezen az úton végig kell menni, és ez nem egy 2-3 perces út, ezt nem lehet lerövidíteni, és erőszakosan mederbe terelni, hanem mindennek megvan az ideje, és mindennek megvan a helye, azok a tisztulások, amikre szükség van, amit a léleknek tapasztalnia és megfejlődnie kell, azok el fognak jönni mind a maga idejében és a maga helyén, és ez ennek az egyik része az, hogy ahogy az ember halad a belső egyensúlya felé és a fókusza felé, igen, ennek egy pontja az, hogy valahol fizikai síkon is összetalálkozik újra a két ember egy fizikai szeparáció után, de nyugodtan lehet, hogy jön egy következő fizikai szeparáció, ha a léleknek arra van szüksége. De végeredményben a lélek tehát a léleknek az útja ez, egy vállalt út, ami
csodálatos dolgokat hoz magával, fantasztikus dolgokat, és igen, ez az elmének fáj, az egónak fáj, és küzdelmes dolog emberként hozzárendeződni azokhoz az energiákhoz, amik itt mozognak egy ilyen kapcsolódásban, mert ez nagyon erős. Tehát emberként nem ehhez vagyunk szokva, és a társadalom sem azt támogatja, hogy ilyen szintű energiákat egyik pillanatról a másikra be tudjunk fogadni, de ez történik, tehát erre felé visz, és az egésznek maga az egy lélek a kulcsa, és nem pedig az, amit éppen adott pillanatban, főleg az útnak az elején fizikai síkon látunk, mert ugye idő után, ahogy mondtam, a fizikai síkon látott dolgok, tehát két szemmel látott és tapasztalt dolgok, és elkezdik már a lélek egyensúlyát visszatükrözni, de ez egy út, és ez időbe telik, és ez így van jól, és én ehhez kitartást kívánok mindenkinek, mert jönnek az eredmények egy idő után, megszűnik az elmének a küzdelme, jön egy lecsendesedés, és helyére kerülnek a kirakós darabok, és elkezd megszületni az a tényleges, belső, letisztult, kiteljesedett lélek, akiért ez az út zajlik, és akiért a két elme dolgozik, aki ehhez az egy lélekhez tartozik. Patreonon mindig készülnek aktuális energiákról epizódok, hogyha érdeklődtök, hogy kollektíva szinten hogy mozognak az energiák, ott is találtok még naplóbejegyzéseket, illetve értelemszerűen elérhető vagyok e-mailben, mindig örülök, hogyha kerestek, akár kérdésekkel, akár csak a történetetek megosztásával, mert tud ez magányos lenni, és mivel emberek vagyunk, van elménk, tehát van ezzel feladat, hogy lecsendesítsük, és befogadjuk azt, ami történik velünk. Úgyhogy emiatt is mondom, hogy ha van bármi kérdés, vagy érzet, amit megosztanátok, akkor e-mailben is elérhető vagyok. Szép napokat kívánok, napsütéses februárt mindenkinek. Sziasztok!